A fekete gagyó megelhető, belmondható. Azt mondasz, hogy hol vagyunk. Zadarba. Igen. A kikötő arra van, meg egy kis vannak nagyobb hajók. Igen. Teljesen jó az idő, reggel már fürödtünk egyet. Meg megyünk a Nemzeti Parkba. Krika. National Nemzeti Park. Így van, ott van egy ilyen nagy hajó. És ilyen Vannak szép turisták. Vannak turisták. Rengeteg turista. Búvárok. Hoppá. Tényleg van itt egy búvár. Ezek mi a? Hogy a pisába kerültet ide basszol? Hát ezt valami bűn. Mi a rossz sem ezt te? Nyomta a fejét a búvár. Itt egy búvár. Ráközelíteni, Dani? Hát nem. Nem kocsáztam az előtt. De bedobtam volna azt a nagyot. Azt meg akartam dobni. Még jó, nem dobtam ott be. megy el. Elmegy nélkülünk a Józsi, a sofőr, a izé. A jattunkról. Azért nagyon nem dobtam be. Ez a faszi. Ott volt a szállás. Valamerre. De a fején van Szépen valami. látni a vízben. Csúszik? Nem. Szépen látni.